2010-ben a Fidesz ellenzékből átült a kormányzati oldalra, és sokan észrevettük, hogy elkezdtek olyan dolgokat csinálni, amik miatt korábban kritizáltak másokat. Konkrétan szembeköpik korábbi saját magukat. Ilyen eseteket gyűjtöttem ebbe a videóba. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok! EPP vagyok, és elmélkedek. Most éppen arról, hogy szerintem mi volt a 10 leglátványosabb ellentmondás Orbán Viktor és a Fidesz hozzáállásában, kommunikációjában, ellenzéki szerepben és kormányzati szerepben, például 2010 előtt és után. És persze most is elmondható, hogy az egész teljesen szubjektív, és ha nálad más lenne a sorrend, az teljesen rendben van, nyugodtan kommenteld a videó alá. Na én meg szépen el is kezdem, a végéről a 10. helyezettemmel, ami a hozzáállás az adatgyűjtéshez. Orbán Viktor 2007-ben még azt mondta, de mindig is óckodtam attól, hogy állami vezetők, pártok vezetői, irányítói, tehát mondjuk úgy, hogy a közéletre komolyabb befolyást gyakorló emberek, azok az ilyen-olyan fölmérések alapján alakítsák a véleményüket, stratégiájukat, meg az általuk vezetett szervezetek irányvonalát. Ez már 2007-ben is Link Duma volt, csak akkor a Fidesz még le volt maradva. Akkor ők még lábbal hajtós, analóg módon gyűjtötték az adatokat. Ugye a Kubatov listára gondolok. Mára nyilvánvalóvá vált, hogy egy olyan világban élünk, ahol mindenki minden adatot, amit tud, az gyűjti rólunk. Kis túlzással, ha elindulsz a WC-re, mire leülsz, a Facebook már dobja fel a WC papír reklámokat. Ebben a világban, aki nem gyűjt adatokat és nem használja őket, az lemarad. Szóval az, hogy a kormány miért tájékozódik és azután cselekszik, az teljesen rendben lenne, hanem csak a hatalom megtartás érdekében tenné. Mert valahogy sosem méri fel például az egészségügyi igényeinket, hogy annak megfelelően alakítsa a véleményüket, stratégiájukat, meg az általuk vezetett szervezetek irányvonalát. A Fidesz kommunikációjában azt vettem észre, hogy van egy kb. 2 hetes késés, szerintem eddig tart a mérés meg a számolás a boszorkánykonyhában. Jó példa erre a háborús infláció, amiből 2 hét után szankciós infláció lett. A 9. helyezettet a Transparency International korrupció értékelési indexe körüli vitákkal kezdeném. Amely azért mondtuk, hogy politikai termék, mert sokan hivatkoznak rá egymondatos állításaira, és politikai furkosbotként használják. Ez egyébként igaz, és könnyű példát találni olyan politikai szervezetre, amely annó ellenzékből politikai furkosbotként használta. 2008-ban, ma is visszakereshető a parlamentnek az archívumában, Varga Mihály, akkor a Fidesz gazdasági pénzügyi területeken illetékes vezérszónoka, azzal interpellálta Veres János egykori szoci pénzügyminisztert, hogy az teljesen elfogadhatatlan, hogy Magyarország a Transparency International listáján, ugye ez a korrupcióérzékelés index, abban az évben a 39-ről a 46. helyre esett vissza, és hát ez hajjajjaj. Csak úgy megjegyzem, hogy időközben ezen az akkor 46. helyen sikerült rontani további 30-at. Talán ennek a visszaesésnek köszönhető, hogy ma ott tart a dolog, hogy Komoly embernek se Magyarországon, a közéletben, se a médiában, se pedig az Európai Bizottságnál, Európai Parlamentben, az amerikai kormányzatnál nem szabadna hivatkozni erre a Transparency International Indexre, mert jelenleg a módszertana elfogadhatatlan és egy átverés. Első látásra ez egy jelentéktelen ügy, 2 kicsi szervezetecske vitázik, vihar a biliben. De a listámra azért fért fel, mert napnál világosabban szemlélteti azt a hozzáállást, hogy ha valamilyen statisztika nem vet jó fényt a kormányra, annak nem az okait szüntetik meg, hanem nem mérik többet, vagy ha azt nem lehet, akkor a mérési módszertanát változtatják meg. Így sikerült csökkenteni például a szegénységet, és ezért nem találja az átlagember az átlagfizetést az átlag zsebében. Megjegyezném még, hogy nem véletlen, hogy a korrupció miatt Amerikából egyelőre még
Kitiltott Rogán Antal felügyeli a Központi Statisztikai Hivatalt. 8. helyezetten a szakmai tudás semmibevétele. Mint hogy Magyarországon ma nem csak azért zaklatott a közélet, mert az emberek elégedetlenek a kormányzattal, és a kormány becsapta őket, és így tovább, hanem azért is, mert mindenki, aki úgy érzi, hogy egy ügyben van mondani valója, mondjuk mert orvos és egészségügyről van szó, mondjuk mert szakszereti vezető és mondjuk az ápolónők jövőjéről van szó, úgy érzi, hogy nem csak állampolgárként veszik semmibe, hanem az adott szakmai kérdésben kompetens társadalmi szereplőként is semmibe veszi a kormányzat. Ez is azért került be a listába, mert a mai Orbán ugyanezt csinálja. Sőt, mára az lett a divat, hogy Orbán bizalmi főhajjakendjei eldöntik egész társadalmi csoportok sorsát a színfalak mögött, és az érdekeltek, ha szerencséjük van, kapnak egy órát véleményezésre. De mindegy is, hiszen a véleményüket amúgy se vennék figyelembe. Így ment például az MTA átalakítása, ami nekem azért is különösen fájó, mert magam is kutató voltam, de a tanárok, az orvosok vagy a bírók szintén így jártak. És ez egy nagyon fontos dolog. Egy ország, ahol nem érték a tudás és a hozzáértés, az nem tud előre menni. Hát olyan nincs. És ami a legelképesztőbb, hogy ez a nemzetrontó hozzáállás nem fért fel a dobogóra. Sőt, találtam 7 rosszabb dolgot is. 7. helyezett a bizalmi válság megoldása. Erről és a gyenge forintról beszélt Orbán Viktor 2008-ban. Én azt mondom, hogy abban az esetben, hogyha nincs megoldás az ország vezetési válságára, mert ma Magyarország egy vezetési válságtól szenved, nem hisznek az ország vezetőinek. Mi magyarok se hiszünk, de az ország határokon kívül sem hisznek, ezt hívják bizalmi válságnak. Ha ezt nem oldjuk meg, akkor biztos, hogy be fog szakadni a forint. Egy korábbi interjúmban Vajda Zoltán elmondta, hogy amíg a befektetők bizalmát vissza nem szerezzük, addig esély nincs a gazdaság gatyába rázására. És 2008-ban még Orbán Viktor is tudta, mi a megoldás. A vezetési válságot kell megoldani, az országnak egy új vezetőre van szüksége. Szeretném megjegyezni, hogy amikor Orbán Viktor ezeket mondta, akkor 1 euró 265 magyar forintba került, ma meg 407 forintba. Akkor az egész világon bizalmi válság volt, most meg kb. Csak nálunk. Mert most ott tartunk, hogy a politikai partnerek mint egy leprásra úgy néznek a mai magyar kormányra. Sokan azt se hiszik el, amit kérdeznek. A vállalkozások meg, hát arról van külön videóm, nézzétek meg. Viszont Orbán Viktor mostanában már nem emlegeti a bizalmi válságnak ezt a megoldását, gondolom rájött, hogy nem volt igaza. Ő is látja, hogy nem volt akkora siker az a 2010-es vezetőváltás. 6. jelöltem, a bizalmi probléma egyik okozója is egyben, a magyarok életét befolyásoló döntések titkosítása, amit Orbán 2008-ban még elfogadhatatlannak tartott. Olyan megállapodást kötni, olyan szerződést aláírni, amelyet 10 évre titkosítanak. Hogy mi nem tudhassuk meg, hogy pontosan honnan, kik, hogyan befolyásolják az életünket, és pontosan milyen gazdasági számítások alapján várhatjuk Magyarország fölemelkedését, vagy éppen meggyengülését. Ez a mi életünk. Ez nem a kormány biznisze. Ez a mi életünk, kedves barátaim. A paksi atomerőmű bővítésének titkosítása kapcsán a parlament tegnap szavazta meg, hogy 30 évig ne lehessen tudni a szerződések részleteit. Ugyanezt történt a Kaleta Gábor üggyel, a Pegazus üggyel, az orosz gáz árával, a Budapest-Belgrád vasútvonal szerződésével, a kiemelten fontos beruházási bizniszeik adatainak jelentős részével, és úgy kb. Mindennel, amiből csurran, cseppen, vagy hú de kínos. Sajnos azt kell mondanom, hogy ez egyébként egy működő stratégia. Számos támadást el lehet hárítani ezzel, hiszen aki tud róla, nem mondhatja el, a hozzám hasonlóak meg csak találgatni tudnak. 5. helyezettem a választási osztogatások. Nézd meg a parlamenti választásokat. Jön ez a néhány milliárdos, aki vezeti Magyarország kormányát, közpénzekből is, meg saját forrásokból is nyilvánvalóan mindenfajta választási törvény határát súroló eszközöket
alkalmazva, ezt osztanak, azt osztanak az emberek között, időnként lejátszavatosságú holmikat is, mint a híradásokból tudjuk. Megígérnek ilyen nyugdíjemelést, olyan szociális segélyemelést, és így tovább. Azt, amikor megvan a mandátum, akkor elfelejtik ezeket az embereket. Visszalökik őket oda, ahol voltak, vagy ott tartják, rájuk csapják a fedőt. Aztán eltelik 3 év, jó megszedik magukat, nézze meg, kirámolják az államkasszát, eladósítják az államot, kiprivatizálnak mindent, talán azt is, ami le van kötve, vagy le van betonozva, jön a választás előtt a soron következő költségvetés, megint löknek valamit az embereknek, azt hiszik, hogy meg lehet szerezni újra, és azt gondolják, hogy így megy a magyar élet. És ennek egy olyan Magyarország a vége, aminek persze haszonélvezői, akik fölül vannak, és örök kárvallottjai, akik alul. Ez szerintem én azt gondolom, hogy ez erkölcsi okokból, politikai okokból és hatékonysági okokból is megy ország szükségképpen gyenge, amelyik így épül föl. Elfogadhatatlan. A választási rendszer témájáról készítettem egy kimerítő videót, hamarosan jön az is. Iratkozzatok fel, meg csengettyűt is nyomjatok, hogy ne maradjatok le. Itt és most elég legyen annyi, hogy a miniszterelnök úrnak igaza van. Ez elfogadhatatlan. De amit ő itt felsorol, az a kis cserkész szint. Azt már rég sokszorosan meghaladta a Fidesz. Ők nem súrolják a választási törvény határát, hanem átírták magát a törvényt, hogy a szomszéd kontinensen vannak a határai, és ők még azon is kívül kóricálnak. 4. helyezettem az orosz gázfüggőség. Ez az ország régi öröksége. A ruszkik rég hazamentek, de a gázt azért még küldték. És sokan azt gondoljuk, hogy számtalan botrányos dolog derülne ki, ha egy kicsit a mélyére áshatnánk ennek a gázfüggőségnek. Erre most nem vállalkozom, csak a felszínt kapargatom, de már ott is vannak dolgok. A probléma az az, hogy most is mindenki a politikai szinten széttárja a kezét, hogy mi az oroszokra vagyunk utalva, nem tudunk máshonnan venni, csak hogy ez ma már nem igaz. Az oroszokkal hosszú távú szerződésünk volt, ami 2015-ben futott ki. Ekkor már lehetett volna legalább diverzifikálni, mert már voltak kiépült kapcsolatok. De Orbánék inkább hosszabbítottak, ez a hosszabbítás futott ki 21-ben, akkor meg már tényleg lehetett volna megszabadulni az oroszoktól. Mi itt a Fidesz kormány megteremtettük azt a helyzetet, hogy Magyarország a szélrózsa minden irányából tud földgázt venni. Tehát a Szlovénián kívül a 7-ből 6 szomszédos országgal összekötöttük magunkat. Igen, mert ugye azt kell látni, hogy az, hogy van fizikai kapcsolat, meg hogy valójában honnan vesszük, az 2 különböző dolog. Ezzel szemben 2021. októberében kiállt a magyar külügyminiszter, és büszkén mondta, hogy akkor megint kötöttünk az oroszokkal egy 15 éves szerződést, és mindenki így azt mondta, hogy komolyan, de most miért? Hát most már megvan az a fizikai kapcsolat, amiről beszéltünk, most már lehetne máshonnan venni. Kötöttünk egy szerződést a Gazprommal egy olyan áron, annyit el tudok mondani, amely sokkal kedvezőbb volt annál, mint amit a szocialisták kötöttek, ha jól emlékszem, 1995-ben, amely egy 20 éves szerződés volt, amelynek az érvényességi idejét 25 évre ki tudtuk tolni, na annál sokkal kedvezőbb. Kedvezőbb. Hát biztos úgy van, ha a miniszter úr mondja, de akkor miért vannak titkosítva ezek a számok? 3. helyezettemet 1992-ben kezdeném, amikor az akkori Orbán szavaival. Soha nem szabad megvádolni szerintem egyetlen politikai pártnak sem a másikat azzal, mint hogy történt ez az ellenzéket, érte ilyen vád, hogy azért mondja, amit mond, mert az ország tönkretételében érdekelt. Folytatnám azzal, amikor a 2006-os Orbán Viktor aljas politikai taktikázással vádolta az akkori kormányt. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ennek a politikai taktikának a lényege abban áll, hogy a kormánynak soha nem az a dolga, hogy kormányozzon. Nem arra helyezi a hangsúlyt, hogy jó döntéseket hozzon, majd próbáljon megvédeni érvekkel azokat a változásokat, amelyek megtestesülnek a döntésekben, hanem, hogy közelmúltban közzétett iratokból is idézhessek, az a dolga, hogy az ellenzéket folyamatosan támadni kell. Ellenségképet kell fölépíteni, veszélyt kell megfogalmazni, patás ördögöt kell a horizontra rajzolni, és utána ezt az ellenséget, ezt az ellenségképet meg kell vádolni a legképtelenebb vádakkal. A történészek között vita van arról, hogy ezt a politikai taktikát Hitler tanulta-e Sztálintól, vagy Sztálin tanulta Hitlertől. Még szerencse, hogy ők sose vetemettek ilyenre.
nem hozták létre a Soros, Gyurcsány, Brüsszel szentségtelen háromszöget, és nem vádolták meg ezeket a legképtelenebb vádakkal. Ma a világpolitika legkorruptabb embere a Soros György. Ő az, aki leginkább korrumpálja az európai politikát, és akik most megszólalnak, és a Sorosféle mesterterv végrehajtásában vállalnak szerepet a megszólalásukkal, vagyis támadják, zsarolni akarják Magyarországot meg Lengyelországot, azok bizony mind Soros György által korrumpált politikusok. Ki kell mondanunk azt, hogy a mi magyar baloldalunk az egy háborúpárti baloldal. A történészek között nincs vita arról, hogy ezt a politikai taktikát Orbán Viktor tanulta Finkelsteintől, nem pedig Finkelstein tanulta Orbán Viktortól. És a téma avatott szakértője azt is elmondja, miért nem működik most ez a fantasztikus stratégia Magyar Péter ellen. Én azt akarom azonban mondani, hogy még mielőtt a félelem kérdésére rátérünk, hogy ezek a fajta eszközök, démonizálása az ellenfélnek, hazug vádakkal illetés, olyan szándékok tulajdonítása a politikai ellenfélnek, amely meg sem fordul az ő fejében, ez nem működik csak akkor, hogyha egyébként egy elfogadható teljesítményű kormányzás zajlik. Ha az van, akkor ez egy érdekes kérdés. De ha nincs elfogadható szintű kormányzás, zűrzavar, káosz, egzisztenciális nehézségek vannak, akkor ez érdekli az embereket, és rögtön kicsorbul ennek a démonizálásra beállított fegyvernek az éle. Második helyezettem, a félelemkeltés, az több ennél. Ellenben a félelem az egy kicsit több ennél, mint amiről beszéltünk. Ugye, most, ha van egy séma, amit politikusok ismernek, a közlemény talán kevéssé, ez egy háromszögben, egy ilyen piramis alakba ábrázolja, hogy az embernek milyen szükségletei vannak, amelyet a világgal szemben megfogalmaz. És itt a közösségi léttől kezdődően az egzisztenciális biztonságon át a fizikai biztonságon keresztül minden megtalálható. És az általános európai fölfogás a mi szakmánkban az, hogy legalul, tehát a legmélyebben, ezért a legmeghatározóbb erővel a fizikai biztonság iránti vágy jelentkezik az emberben. Ezért van az oly gyakran, nem csak Magyarországon, máshol is, különösen a harmadik világ országaiban, hogy a hatalmon lévők éppen az embereknek ezt a legalul lévő, legmélyebb, legerősebb ösztönökből fakadó igényét vagy életösztönét támadják meg. Ez pedig a fizikai biztonság. És ha el tudja hitetni egy kormány, vagy egy ilyen harmadik világbeli erő az ellenfeléről, hogy valójában ezen a szinten kell félni az ellenzéktől, mert az a fizikai biztonságot is veszélyezteti már, akkor jó eséllyel pályázhat arra, hogy mindenfajta kormányzati teljesítménytől függetlenül a rend iránti vágy miatt odafordulnak az emberek. Most tekintsünk el attól, hogy a Maslow piramisnak nem a legalsó, hanem a második szintje a fizikai biztonság igénye, de a lényeg, hogy azért került pont ez az Orbán idézet a második helyre, mert a 2007-es Orbán Viktor konkrétan a szemünkbe mondja, mit fog csinálni, ha kormányra kerül. És meg is csinálta, mert ez megy évek óta Magyarországon kicsiben és nagyban. Az egyszerű vidéki embereket megfélemlítik, és sakkban tartják a helyi kiskirályok. És a kormányzati tájékoztatás is ezt csinálja nagyban. Gondoljunk csak a bevándorlás ellenes nemzeti konzultáció kérdéseire, Márki-Zay elviszi az óvodásokat Ukrajnába Péterre, a bombás plakátokra, vagy azokra a tévéreklámokra, amikben a képünkbe üvöltöttek, hogy ez veszélyes. És igen, ez veszélyes, mert Orbán Viktor ezzel a magyarok lelkét mérgezi. Gazdasági álmokfutásuk nyomait pár év alatt enyhíteni lehet, de azoknak a károknak, amit a magyarok elméjében és lelkében okoztak, azoknak több generációnyi idő fog kelleni. És én ebből vezetem le azt is, hogy a kormánynak érdeke fenntartani Magyarországon a szegénységet. Hogy a kormány azért akar Magyarországból harmadik világbeli országot csinálni, mert az embereknek, akiknek a holnapi betevő megszerzése lebeg a szemük előtt, azoknak elég pár ezer forintot, vagy egy zsák krumplit adni a szavazatáért. És ezek az egyszerű emberek jó részük nem érti, hogy azzal, hogy bagóért adja a voksát, hozzájárul ahhoz, hogy az ő helyzetének a javítása ne is legyen érdeke a kormánynak. Ráadás, hogy az embereknek, akik az alsó szintekkel vannak elfoglalva, hiába magyaráz az ellenzék olyan dolgokról, mint a korrupció, tehát amik olyan magas szinten vannak nekik, ami még csak alig érdekli őket.
A nézőket, meg gondolom már úgyis az első helyezett érdekli, úgyhogy jöjjenek azok a bevágások, amelyek az én első helyezettemet mutatják. Az államalapítás óta Magyarország nyugati ország, amely saját jószántából sohasem akar többé a kelet része lenni. Minőségileg azonban a nyugati és a keleti demokráciák nem azonosak. Egy nyugati demokráciában nem fordulhat már elő. Egy orvos azért nem mondja el a szakmai véleményét. Horribile dictu, nem mondja el a szakmai tényeket, amivel találkozik. Mert attól tartana, hogy esetleg valahogy a politikába belekeveredik, és a végén még ebből neki baja lesz. Ez nem fordulhat elő egy nyugati demokráciában. Keleten ezzel szemben nálunk igen. Tehát mi, ha ez így megy tovább, akkor lassan ez a putyini típusú, oroszországi, a formákat betartó, de a valóságban a formák mögött nem a szabadságra, a népakaratra, a szabad véleménynyilvánításra, az őszinte beszédre épülő politikai berendezkedés valósul meg. És most például előkerült egy orvos, aki őszintén elmondta a szakmai tényeket, amivel találkozott. Úgyhogy nem értem, hogy az én munkateljesítményem az miért befolyásolná azt, hogy világosan és tisztán lássam, hogy mennyire szörnyű helyzetben volt az egész egészségügy, és a kollégáimmal, ápoló és orvos kollégákkal milyen szörnyű napokat, heteket, hónapokat éltünk át, amikor a betegek a szemünk láttára haltak meg, és nem tudtunk mit tenni, részben azért, mert nem volt hely az intenzív osztályokon, részben azért, mert nem voltak megfelelő eszközök sokszor. Erre kiderül, hogyha nem lenne EP képviselő, akkor jogosan tartana attól, hogy esetleg valahogy a politikába belekeveredik, és a végén neki még ebből baja lesz. Az a véleményem, hogy ez egy ilyen klasszikus liberális kommunikációs trükk. Tesznek egy állítást, aminek aztán nem szabad a valóság tartalmát vizsgálni. Azért lett ez a videóbevágás az első helyezettem, mert Orbán Viktornak ez a megszólalása olyan, mint egy jóslat. Egy jóslat, amiből azt látjuk, hogy a szemünk előtt kezd beteljesedni. És ez a beteljesedés engem megijeszt. Nem akarok orosz típusú demokráciát. Mert egy olyanban éltek a nagyszüleink, és már ők is azért dolgoztak, azért harcoltak, hogy kijuthassanak onnan. De becsapták őket, és sokan attól félünk, hogy egy varga betűvel megint ugyanoda tartunk. És plusz egyként hadd rakjak ide még egy igazi gyöngyszemet, ami a listámra azért nem fért fel, mert szerintem már akkor se volt annyira buta ember ebben a hazában, aki elhitte neki. A probléma gyökere az nem az embereknél van, hanem az államnál. Tehát a korrupció legfontosabb forrása, forrásvidéke, kiindulópontja, és ahol leginkább föl kell majd lépni, az maga az állam tisztségviselői, az állam vezetői, hát maguk az államot vezető politikusok. Nem fordulhat elő, hogy közmegbízatást teljesítők, akik korrupcióban érintettek, azok megtartják a személyes vagyonukat, miután lelepleződtek. Ilyen nem fordulhat elő. Nem fordulhat elő, hogy a okozott kárt nem térítik meg. Nem fordulhat elő, hogy megrovás után milliárdosként a magángazdaságba távozva morzsolgatják eseménytelen mindennapjaikat. Hagynék egy kis mosolyszünetet, mert igazán ironikus, amikor valaki a 70-30 szolidabb végéről ilyet mond. Én meg itt a videó végén mondanék még pár komolyabb mondatot is. Miközben készítettem ezt a videót, számos régi Orbán felvételt megnéztem, és azt kell mondanom, hogy a régi Orbán Viktor nagyon jó dolgokat mondott is, és nagyon jó stílusban is mondta. Rátapintott a korábbi rendszerek visszásságaira, és elmondta, mit kéne csinálni, és hogyan kéne csinálni, hogy jobb legyen. És ezeket a felvételeket elnézve tökre megértem azokat, akik egykor bizalmat szavaztak neki. Aztán kapott 15 év teljhatalmat, és ha visszatekintünk ezekre az évekre, akkor azt látjuk, hogy pontosan azt csinálta, amit ellenzékben még kritizált. Sőt, tovább is fejlesztette a régi rossz dolgokat. A videó bejátszások alapján az az érzés alakulhat ki az emberben, hogy az akkori és a mostani Orbánok leköpnék egymást. Van nekem egy elméletem, amit csak úgy nevezek, a szakemberek elkurvulása. Arról szól, hogy többször megtörtént,
hogy elégedett voltam egy szakival, jól csinálta, amit csinált. Mondjuk frankón megjavította a csöpögő csapot. Ezért ajánlottam másoknak is, és őt hívtam pár évvel később, amikor megint csöpögött. Csak hogy addigra valami megváltozott a szakimban, drága lett. Nem jött akkor, amikor ígérte, kifogásokat keresett, és amikor mégis jött, hát mindennel foglalkozott, leginkább a többi szaki szidásával, csak épp a csap nem lett rendesen megjavítva. Felmerült bennem, hogy mi van, ha valami ilyen történt Orbán Viktorral is, hogy elkurvult, mint a szakijaim. Ezért elkezdtem utána nézni, hogy mások mit gondolnak erről. 98 az a határ, amikor láttam, hogy itt a kommunikáció többet ér, és hogy megmernek engedni ilyeneket maguknak. Tehát akkor láttam én először ezt, hogy botrány botránnyal letakarni, és másodlagos az adott botrány valóságértéke, és itt kezdődtek nekem az igazi problémáim, hogy a kommunikáció többre becsülik, mint a kormányzás érdemi tevékenységét, és azt hiszik, hogyha valami megmagyarázható, azzal meg is oldották. Vagyis Kéri László szerint a Fidesz nem ilyenné vált, hanem mindig is ilyenek voltak. Miközben nekünk mindig azt mutatták, amit látni szerettünk volna. Erre mondja egy barátom, hogy szélszben erős. És a magyar az olyan, hogy nehezen változtat véleményt, hát főleg az idősek. Sokakban Orbánról még mindig a 20-30 évvel ezelőtti kép él, az a kép, amit a régi bejátszásokon láttunk, ami sose volt igaz, ami mindig is csak a kirakatba tett kép volt. Igazából ma már mindegy, hogy mi volt régen, mert most az van, hogy Orbán olyan, mint az elkurvult csapszerelő szaki, aki elmondta, hogy minden más csapszerelő hülye, ő az egyetlen, akin még soha egyetlen csap se tudott kifogni, és megéri neki adni a sok pénzt. Mondjuk a csap már tényleg nem csöpög, hanem ömlik belőle a víz. És mi a megoldás? Mi kell ahhoz, hogy a csap megjavuljon? Egy nagyszerű szakember már 2007-ben megmondta. Tudnék mondani még példát, de ami itt történik, az eső sikertelen. Tehát káosz, zűrzavar, hanyatlás, lecsúszás, a mindennapi élet bizonytalansága. Így együtt a kettő sok. Ilyenkor az emberek mindig azt szokták mondani, hogy hát meddig fogjuk ezt még csinálni? Hát ennek a végére pontot kellene tenni. Láthatóan, akik fölül vannak, tehát a hatalom emberei nem akarnak változtatni, hát akkor egyetlen megoldás van, új kormány, új program, új emberek. Szerintem ehhez nem kell semmit hozzátenni, ezért jöjjön a zárókép stílusosan Hofival. Tudod, mi a különbség az Isten és Orbán Viktor között? Isten nem akar Orbán Viktor lenni. Hát ez... Ez egy ilyen...